Come and fly away with me. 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 Axolotl mexikói gőte, az örök fiatalság szimbóluma. Élőhely Mexikó, Xochimilco-tavak. Érdekesség, az axolotl egy különleges kétéltű, amely soha nem éri el a teljes felnőttkort, hanem lárva állapotban marad élete végéig. Képes regenerálni elvesztett végtagjait, sőt, akár a szívét és az agyának egyes részeit is. Sajnos természetes élőhelyén az élőhelypusztulás és a szennyezés miatt veszélyeztetett. Okapi, az erdei zsiráf. Élőhely Kongói Demokratikus Köztársaság. Érdekesség, az okapi egy különleges emlős, amely leginkább egy zebra és egy ló keverékére emlékeztet, pedig valójában a zsiráfok legközelebbi rokona. A sűrű esőerdők mélyén él, és hosszú nyelvével, amely akár 35 cm is lehet, könnyedén eléri a fák leveleit. Hosszú ideig ismeretlen maradt a tudomány számára, és csak a 20. század elején fedezték fel hivatalosan. Shaola, az ázsiai egyszarvú. Élőhely Laosz és Vietnám hegyei. Érdekesség, a shaola az egyik legritkább és legkevésbé ismert nagyemlős. 1992-ben fedezték fel, és azóta is rendkívül ritkán látják vadon. Hosszú, párhuzamos szarvai miatt misztikus lényként emlegetik. Mivel nagyon ritkán kerül szem elé, pontos populációszámát sem ismerjük, és valószínűleg veszélyeztetett faj. Pangolin, a világ legkeresettebb állata. Élőhely Afrika és Ázsia erdős területei. Érdekesség, a pangolinok pikkelyes emlősök, amelyek leginkább egy sétáló tobozra hasonlítanak. Pikkelyeik keratinból állnak, ugyanabból az anyagból, mint az emberi köröm. Ha veszély fenyegeti őket, összegömbölyödnek, és pikkelyeik védelmet nyújtanak. Sajnos az orvvadászat miatt rendkívül veszélyeztetettek, mivel pikkelyeiket és húsukat az ázsiai piacokon nagyra értékelik. Come and fly away with me. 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 Kakapo, a világ legnehezebb papagája. Élőhely Új-Zéland. Érdekesség, a kakapo egy éjszakai, röpképtelen papagáj, amely a földön él. Rendkívül ritka, jelenleg kevesebb mint 300 példány él belőle vadon. A madár különlegessége, hogy nagyon barátságos és kíváncsi, így a korai felfedezők és telepesek könnyedén elkaphatták őket. Sajnos az új-zélandi ökoszisztémára bevezetett ragadozók, például patkányok és macskák majdnem kipusztították őket, de szerencsére már a sikeres védelmi programok segítik fennmaradásukat. Narvál, a tengeri unikornisz. Élőhely északi sarkvidék. Érdekesség, a narvál egy különleges fogastetek közé tartozó állat, amelynek hímjeinél egy hosszú, spirálisan csavart agyar nő ki az állkapcsukból. Ez az agyar valójában egy hosszúra nőtt fog, amely akár 3 méteres is lehet. A tudósok még mindig nem biztosak benne, hogy pontosan mire használják, de lehetséges, hogy érzékelésre, harcra vagy párválasztásra szolgál.
Japán óriásszalamandra, a víz alatti óriás. Élőhely, Japán hegyi patakjai. Érdekesség, a japán óriásszalamandra a világ egyik legnagyobb kétéltűje, akár 1,5 méteresre is megnőhet. Éjszaka vadászik, és főleg halakkal, rákokkal táplálkozik. Különlegessége, hogy bőre nagyon nyálkás és mérsékelten méreganyagot is tartalmaz. Bár Japánban védett, élőhelyének csökkenése és az emberi tevékenység veszélyezteti fennmaradását. What they don't do shit!